Rendszerüzenet. Reklámszekvencia elindult. Unod, hogy mindig ugyanaz szól a rádióban. 2026. január 5-én megérkezik a Neptunus Rádió. Egy teljesen új zenei univerzum, saját, egyedi hangzással, soha nem hallott mixekkel és friss hangokkal, amik felráznak. Ha unod a sablonokat, ha valami merészet, ütőset akarsz. Neptunus Rádió. Kapcsolj ránk! Hangolj a jövőre! Rendszerüzenet. A reklámszekvencia lezárva. Visszatérés a műsorfolyamhoz. A mikrofonnál Bosszik Zsuzsa és Madarász Máté. A december nem csak a fényekről és az ajándékokról szól, hanem az ízekről is, azokról az illatokról, amelyek belengik a konyhát, a régi családi receptekről, és azokról az alapanyagokról, amelyek nélkül elképzelhetetlen az ünnep. Ilyen például a torma is, csípős, karakteres, megosztó, mégis kihagyhatatlan. Ebben az adásban a karácsonyi konyha világába merülünk el, beszélgettünk decemberi menükről, ünnepi szokásokról, és arról, hogy tulajdonképpen mitől lesz az étel igazán karácsonyi, és mi az, ami generációk óta ott van az asztalon. Szó lesz a vadételek ünnepi szerepéről is, különösen egy klasszikusról, a fácállevesről, arról, hogyan válik egy leves élmény, egy ez nem történet, emlékezés, találkozásra. Fogjatok egy forró italt, és tartsatok decemberi adása. Szokásosan itt velem szemben Bosszik Zsuzsa. Jó napot kívánok, szia! Jó napot kívánok a kedves hallgatóknak, szia Máté, csapjunk bele! Csapjunk is bele! Jó napot kívánok még egyszer a hallgatóknak, ez itt a Neptunus Rádió, benne pedig a Tányérra fel decemberi adása. Itt ül velem szemben Bosszik Zsuzsa, akit ma a tormáról, a karácsonyról és a fácálevesről fogok kérdezni. Jó napot kívánok, szia! Jó napot kívánok a kedves hallgatóknak ma is, szia Máté, csapjunk bele! Csapjunk bele! Először is az lenne az első kérdésem, hogy érzed magad? Nagyon régen találkoztunk az adásba, talán még szeptemberben, mert most egy hónap is maradtam a technikai tudások miatt a stúdióban. Októberben pedig a megérdemes szabadságnak töltött hallani. Szóval, hogy érzed magad most? Újra friss vagy, lendületes és belecsaphatunk? Vagy kellett volna még egy kis pihenő? Frissen, lendületesen csapjunk bele, köszönöm szépen a kérdésedet. Ma már abszolút karácsonyi hangulatban, adventnek harmadik vasárnapja környékén, teljes készülődésben. És egyébként a háttérben a hallgatók, akik hallgatják nagyon nagy fülekkel, így a kis zenénk alatt is, ami szól a háttérben itt ezen a jó kis kávéházon, itt van a kiskutyád is, elhoztad hozzánk a stúdióba. Valóban így van. Néha fogtok hallani egy-egy topogást, de ez csak azért van, mert a lábam nyomát is követi mindenhol. Ez nagyon-nagyon kedves. Na mi volt, Zsuzsa, neked az első olyan igazi tormás élményed? Én emlékszem az enyémre, nekem az volt, hát talán nem is az első, de emlékszem rá, hogy nagyon csípett, amikor először megkóstoltam, és nagyon sok ideig nem ettem. Aztán lesz majd még egy kérdésem, és akkor folytatom ezt a sztorit. Szóval neked mi volt az első olyan igazi tormás élményed? Úgy tűnik, az érzések azok elkísérnek minket utunkon, és lehet, hogy generációról generációja öröklődnek. Az én első tormás élményem is hasonló, hogy nagyon-nagyon csípős volt, és még nagyon pici gyerek voltam, mikor egy húsvéton a sonka mellé tormával kínáltak a friss kenyérhez, és elmondták nekem, hogy ez nagyon-nagyon finom, és kóstoljam meg. Megkóstoltam, nagyon-nagyon csípett, és nem értettem, hogy ez mitől olyan nagyon finom, viszont az évek előre haladtával ez változott, és főleg akkor már a majonézes tormát is meg lehetett vásárolni az üzletekben, illetve amikor egy alkalommal vendégségben
az ételhez torma mártást kínáltak nekem. Onnantól kezdve vált nekem nagy kedvencemé, és én megmondom őszintén, hogy nem csak húsvét és karácsony tájékán található meg a tányéromon, hanem egyszerűen megkívánom, nekem mindig van a hűtőben, nem fogyasztom rendszeresen, de ha megkívánom, akkor igazából akár tükörtojáshoz, akár sült vagy főtt virslihez is nagyon szívesen fogyasztom. Benne van a étlapomban, úgymond. El tudod mesélni nekünk a tormamártás receptet? Nagyon egyszerű receptje van. Igaziból egy teljes fejszínes becsamel, egy főzelék sűrűségű becsamel, ami tormával, illetve tejföllel van egy kicsit megszédítve. Ettől válik pikánsá az íze tulajdonképpen. Recelt, ecetes, tejszínes. Te melyiket szereted jobban, és miért? Mindenképpen a reszeltet. Húsvéttájékán a csípős, kicsit ecetest, de a legjobban a majonézes tormát. És szerinted fűszer vagy önálló köret? Én nem gondolnám, hogy önálló köret lenne, azért, mert nagyon-nagyon markáns íze van önmagában. Húsokhoz szoktuk alkalmazni a tormát. És elkezdtünk az a kérdéshez, amit mondtam, hogy folytatom a sztorimat, hogy milyen ételekben így elengedhetetlen a torma. És itt folytatom a sztorimat, hogy nagyon sokáig megtettem, viszont elkezdett a húsvét tájékán kívül, és már nem tudom a tojást, meg a többi ilyen húsvéti kaját, a sonkát elképzelni torma nélkül. És én mindig mamámnál leszek majonézes tormát egyébként, amit így lehet venni előre. Én azt nagyon szeretem, úgyhogy itt van pont a mondat végén, hogy a sztorimnak, hogy így ezzel fejezném be akkor ezt a sztorit, amit az előbb elkezdtem. Szerinted milyen ételek mellé elengedhetetlen? Egyértelműen a húsok mellé, illetve a húsvéti ünnepkörben elengedhetetlen a torma. Magyarországon leginkább húsvét környékén fogyasztják az emberek, de nagyon jól lehet alkalmazni egyébként a karácsonyi menüben is, és egy-egy watt húshoz kifejezetten pikáns ízt ad, meg a füstölt húsokhoz, lássuk a csülköt például. És valahogy? Szerintem egyértelműen igen. Azt gondolom, hogy olyan, mint a csirkepaprika. Vagy valaki nagyon szereti, vagy már attól is könyvbe lábad a szeme, hogyha egyszerűen csak rákottol. Nagyon erős az illóolaj tartalma, és akik ezeket a fűszereket, zöldségeket nem szeretik, illetve érzékenyek rá, ők nem fogyasztják egyáltalán. Rátérünk a karácsonyra, tartsatok velünk továbbra is! Az adás elején említetted, hogy te már nagyon karácsonyi hangulatban vagy. Mit akar ez nálad? Nem csak az ételekre gondolok. Pedig az ételekről beszéltem volna elsősorban. Nem feltétlen azokra gondolok, de mesélhetsz azokról is. Ételek tekintetében arra gondolok, hogy körülbelül naponta tervezem újra a karácsonyi menüt, próbálom újítgatni minden évben egy kicsit, hogy a klasszik karácsonyi menü legyen, mert nálunk is jellemző, mint annyi családnál a családlátogatás a karácsonyi napokban, és nem szeretném azt, hogy mindenhol 3-4 napig ugyanazt a menüt végigenni, és illetlen lenni sem szeretnék, hogy valahol visszautasítom akár a süteményt, akár az ételt, pusztán azért, mert egy adott napon már esetleg többedik alkalommal kínálnak vele, nemhogy a 3., 4. napon is ugyanazt tegyem. Ráadásul ugye azért azt lássuk be, hogy a karácsonyi menüt, a hagyományos magyar karácsonyi menüt terhelik nagyon szerint rendszert, amellett meg én nagyon szeretem. Nem azt jelenti, hogy más kontinensekről veszek át ott divatos ételeket,
hanem mindig kicsit újra gondolok. És mit jelent nálam a karácsonyi készülődés? Hát körülbelül mondjuk november eleje óta már fejben is kitalálom, hogy hogyan legyen a lakás földíszítve. Ez a függönytől a világításig, a adott évben milyen dísz kerüljön a karácsonyfára. Én nagyon szeretek kézműves ajándékokat készíteni, ezekre időt kell szánni, nagyon sokat kell rajta gondolkodni, hogy mindig valami új legyen, és én azt szeretem, hogyha olyan karácsonyi ajándék kerül a fa alá, ami személyre szól. Én nem szeretem a ajándékokat, hogy őszinte legyek, és azt gondolom, hogy én a 4 lábú családtagokra gondolok mindig. Hiszen ők is családtagok. És ők is családtagok, nem véletlen mondtam, hogy az én kutyusom ugyan örökbefogadott kutyus, de nem hogy valószínűleg, hanem szinte biztos vagyok benne, hogy ő nem is tudja azt, hogy ő kutyus. Na térjünk rá akkor így a főzésre, ha már egy főzős műsorban vagyunk. Nálatok mi számít úgymond kötelező karácsonyi ételnek, ami minden karácsonykor asztalra kerül, eltekintve attól, hogy mindig próbálsz újat hozni, de kötelezően megjelenik? Egyetlen egy ilyen van, de be kell, hogy valljam, hogy nem csak karácsonykor jelenik meg, de karácsonykor kötelező elem a mákos guba, és az is nálunk egy picit újra van gondolva, megjelenik egy kicsit megtanítani, és aztán kiveszem a sütőből, hogy a rengeteg vaníliasodóval szoktam tálalni. Gyermekkoromnak a legeslegkedvesebb étele karácsonykor a mákos guba. És nálatok mennyire stresszes a karácsonyi főzés, és szerinted ezt hogyan lehet élvezetesebbé tenni? Mert én mindig azt látom, hogy az én családomban annyira stresszes, és valaki már mondta, hogy családom, hogy én nem is fog főzni, mert hogy minden évben ő főz. Szóval nálatok ez hogy szokott lenni? Úgy szokott lenni, hogy mindig kitalálom, hogy nem lesz stresszes, majd csak lesz valami És kaja végül úgy is stresszes. előkerül, és én vagyok az, aki elkezd stresszelni, mert mindig azt hiszem, hogy nem készülök el időbe, mindig azt hiszem, hogy kevés lesz, és mindig azt hiszem, hogy nem finom. Mert hogy mindig próbálok egy kicsit új ízvilágot behozni. És mindig az van, hogy azt gondolom, hogy hát már napokkal előtt el fogom tudni kezdeni, és nyilván nem fogom tudni elkezdeni, mert még 24-én is valamiért el kell szaladjak a boltba, mert épp elfelejtettem, vagy elfogyott, vagy a Manó elvitte éjszaka az alkatrészt hozzá, vagy előfordult már olyan is, hogy előre megpróbáltam megcsinálni, és elfogyott. Még az ünnep előtt. És akkor újra tervezés volt, de idén is megfogadtam, hogy nem lesz stresszes. Na erről majd januárban számolj be azért, hogy mennyire volt stresszes. Előbb kérdeztelek a kötelező karácsonyi ételekről, viszont ennek van a párja, a nem kötelező, de muszáj. Nálatok mi kerül muszájból az asztalra? Minden évben nagy kérdés a halál. Nem kötelező, de muszáj, és szívesen, hogy ezt a családban rántott halhoz igen, pontot szerettem volna elmondani, hogy teljesen szabadon választható. Volt már hozzá a klasszikus majonézes hagymás krumpli saláta, volt, hogy ez tojással volt egy kicsit újra gondolva, volt már hozzá krumplipüré, volt hozzá sütőtökös krumplipüré, volt már rizs is hozzá, és én mindig megpróbálok 2 köretet készíteni. És ugye szoktunk külön majonézt készíteni, azért, hogy, illetve tartármártást, azért, hogy mindenki megtalálja a kedvére valót. De nálunk ez mindig úgy történik, hogy leülünk, én estebédnek hívnám, mert nem is déli ebéd, viszont nem is esti vacsora. Mikor egyszerűen eljön a család odáig, hogy jó, akkor már mindennek, közben nincs is amikor a srácok kicsik voltak, ők már mindig délután 2 órakor vacsoráztak
vacsorázni szerettek volna, mert hát ugye a Jézus vacsora után hozza az ajándékot, és ez mindig nagyon nagy motiváció volt, és ilyenkor mindig igyekszem úgy tálalni, hogy mindenki tényleg a kedvére valót megtalálja, és mindig azt gondolom, hogy kevés lesz. És nagyon sokszor abba futunk bele, hogy úgymond már az előétel, illetve a leves után mindenki hátradől, hogy jaj, én már nem tudok többet tenni. Jaj. Vagy végigeszi a menüt mindenki, nagyon-nagyon elfárad, és akkor hát bizony a Jézuskára várunk még egy jó darabig, hogy tudjuk mozdulni, és újra tudjuk tervezni. Most fog nem tudni mindkettőnk családja. Van-e olyan karácsonyi étel, amit titokban nem szerettek, de mégis amit én nem szeretek, azt nem eszem meg. Inkább nagyon kedvesen, ha megkínálnak vele, nem kérek belőle, illetve megpróbálok a helyzetből valahogy kikúszni, kióvatóskodni. Jaj, bocsánat, be kell púderezni az orromat pont. Hogy mosdóba kell menjek. Hát én inkább a süteményekkel vagyok így, az édes süteményekkel. Mindig rengeteg édes süteménnyel kínálnak, pedig én alapvetően sem eszek édes süteményt. És nekem a például egy olyan sütemény, nagyon jól, nagyon sokan tudják az ünnepkörtön képzelni nélküle. Nekem ez annyira édes a zserbó, hogy mikor azzal kínálnak, szoktam mondani, hogy én köszönöm szépen, nem kérek, mert már nagyon-nagyon sokat ettem, és egy falat sem megy már le a torkomon. Nálatok milyen kötelező van? Hát én, amit nem, tehát hogy megeszem, de nem szeretem, az a húsleves egyébként. Szóval, hogy erre így már, tehát hogy annyiszor volt már, hogy így köszönöm, megeszem, de nem az, hogy nem szívesen, mert szívesen, de nem eszek belőle sokat. Semmilyen húslevest? Vagy csak a csirkehúsból nem? Semmi. Már húsleves sem? Nem, semmi. Egyébként nagyon is megkérdés a halászat. Nemleges választ kaptam a család egyik felétől. Úgy gondoltam, hogy valami kis extra levessel fogom meglepni a családot. Egy gyümölcslevessel, jó hideg gyümölcsleves. Egyébként még az is lehet, hogy lesz benne gyümölcsleves. Sütőtökben talán most nem gondolkoznék. Nem sokára folytatjuk adásunkat, és akkor belecsapunk itten a fácállevesbe, utána pedig levezetésként hozok karácsonyi szokásokat és emlékeket is. Levezetésképpen pedig beszélgessünk a karácsonyi szokásokról és emlékekről. Milyen gyerekkori karácsonyi emléked kötődik leginkább az ételekhez? Koromban, karácsony estéjén mindig nagyon vártam, hogy találni a karácsonyokat, és ahogy lement a nap és besötétedett, engem mindig elvitt apukám sétálni, és kerestük a Jézuskát, hogy hol van. És emlékszem rá, hogy mindig nagyon éhesen tértünk haza, viszont az éhséget a kíváncsiság mindig felülmúlta, és az az igazság, hogy ma már felnőttként azt mondom, hogy szerintem, ha zsíros kenyér került volna karácsonykor az asztalra, és sajnos még most is nagyon sok családban zsíros kenyér kerül ünnepi ételként az asztalra. Én magam egyébként nagyon szeretem a zsíros kenyeret, de a lényeg, hogy bántam volna. Egész egyszerűen a varázslat engem, és ami ételre nagyon-nagyon emlékszem, hogy elmentünk nagymamámhoz karácsony
édesanyám anyukájához. És az egész nagy család ott volt, és arra emlékszem, hogy rengeteg sokféle sütemény volt, hájas tésztából is. Nagyon nagy kedvencem volt a nagymamám által készített szilvalekvárral töltött hájas tészta. Rengetegféle sütemény volt a konyhában is, illetve bent a szobában is, és megettük az ünnepi menüt, amire ma már fogalmam nincs, nem emlékszem, hogy mi volt. Egy dolog biztos, halászlé töltött káposzta volt, és én egyetlen egy dologra vágytam, de nagyon-nagyon. Már az ajándékbontásnál tartottunk, és mindenki nagyon-nagyon boldog volt, és én elkezdtem sírni. És senki nem értette, hogy miért, mire elmondtam, hogy mert én éhes vagyok, mert nem kaptam mákos gubát, és szegény nagymama, ő azt valószínűsítem, hogy úgy gondolta akkor, hogy az ajándékbontás után kínálná a családnak, és ott megállt mindenki, engem kivittek a konyhába, leültettek az asztalhoz külön, és kaptam a nagymamától. Fogalmam nincs, mennyi lehetett az adag, gyerekként nagyon nagy adagnak tűnt. Egy nagyon nagy adag mákos gubát, azt megettem, és utána mondtam, hogy akkor most már megnézhetem-e, hogy nekem mit hozott a Jézuska. Volt már Volt bizony. Na mesélj. Nagyon vicces lesz a történet. Nagyon fiatal kezdő háziasszony voltam, és azt gondoltam, hogy na majd én most meglepem az egész családot. Jól kezdődik. Igen. Hogy én fogom a beiglit elkészíteni. És hát bevállalós fiatal lányként azt gondoltam, hogy mit nekem majd mákos, meg diós beigli. Na majd lesz fahéjas. Majd lesz ketchupos, meg Mert- majonézes. Mert hogy azt úgyse csinál Oregánós. senki. Úgy gondoltam, hogy mindenkinél lesz mákos, lesz diós beigli, ilyen beigli, olyan beigli, de hogy én úgyse ettem még a családba sehol, de még vendégségbe se fahéjasat. És hát akkor még nem volt internet, meg online-tér, meg ilyen csoportok. Megfogtam én is, elővettem édesanyámtól megörökölt szakáskönyvet. Meg is találtam, hogy a fahéjas beigli elkészítése. Hát egészen jól haladtam, a tészta is egészen jól sikerült, majd jött, hogy a tölteléket tegyük bele. És hát az az igazság, hogy én valami úton, módon, vagy nem jól váltottam át fejbe, vagy elnéztem a nullákat, na mindegy is. Jól megpakoltad. Hát konkrétan 2 csomag fahéjjal megszórtam. Hát gondoltam, sok a beigli, ennyit ér, ez biztos így kell csinálni, ez édesanyám receptkönyve, abból még rossz nem sült ki, hát csináljuk. Hát én ezt megcsináltam, kihűlt, nagy-nagy szeretettel fölvágtam a családnak, beleharaptak, és hát szegények szó szerint szólni sem tudtak, mert hogy képzeld el, hogy a fahéj olyan, hogy és csak együtt mondtak, hogy és én nem értettem. Se a szilvásgombócon nem csíp, se egyébként nem csíp. Hogy csíp? Hát nem ette meg senki, tehát gondoltam én akkor, hogy jó van, nem eszitek. Volt nekem 2 nagyon-nagyon aranyos angol szetter kutyusom, és úgy gondoltam, hogy minek után ők soha semmihez nem nyúltak hozzá, de karácsony alkalmából konkrétan egy tálszaloncukrot megettek, úgyhogy ki is bontották. Akkor abban a lakásból laktunk, padlószőnyeg volt, a padlószőnyegre csomagoltak ki egy csomag szaloncukrot, úgyhogy az egész lakás papírban úszott, és azt gondoltam, hogy hát ha karácsony, a szettereknek is legyen karácsony, és én ahogy az kellett, szépen fölvágtam nekik kicsi falatokra, és beigazolódott a mondás is, létjogosultsága lett, hogy ezt még a kutya se eszi meg. Hűha!
eljutottam odáig az én remek fahéjas beiglimmel, hogy a kutya sem bírta megenni, úgyhogy a kukába kötött ki, és nem értettem, hogy mit rontottam el, és elővettem újra a szakácskönyvet, amikor is megvilágosodtam, hogy a 10 elég lett volna a fahéjnak a recept szerint, mint amit én beleraktam. Ezzel zárjuk akkor a mai adásunkat. Felhívjuk a hallgatók figyelmét, hogy a fahéj csíp, és ne nézzék el a nullákat. Zsuzsa, köszönöm, hogy itt voltál velem, és boldog karácsonyt, boldog új évet kívánok neked is, és a hallgatóknak is. Jövőre találkozunk, addig is vigyázzatok magatokra, viszont hallásra! Áldott békés szép ünnepet kívánok mindenkinek, boldog karácsonyt, jövőre újra, ugyanitt folytatjuk. Rendszerüzenet. Reklámszekvencia elindult. Unod, hogy mindig ugyanaz szól a rádióban. 2026. január 5-én megérkezik a Neptunusz Rádió. Egy teljesen új zenei univerzum, saját, egyedi hangzással, soha nem hallott mixekkel és friss hangokkal, amik felráznak. Ha unod a sablonokat, ha valami merészet, ütőset akarsz. Neptunusz Rádió. Kapcsolj ránk! Hangolj a jövőre! Rendszerüzenet. A reklámszekvencia lezárva. Visszatérés a műsorfolyamhoz.